Állat! Te voltad! Te voltad! Hagyd, kérlek szépen, hagyd! Kérlek szépen, hagyd! Csukd le, hagyd! Kincsem tisztában voltak, hogy mit csináltok? Vicceltünk, babám. Hát ezt kurva viccesnek fogja találni. Én szóltam, de már megint köszönöm Ropit. Ezt már megint a Hajdú találta ki. Ezt a Hajdú találta ki. Elvennéd a Ropidat a kezemről? Szabi, soha többet nem menj el itt. Szabos, ezt a Hajdú találta ki. Én nem konkrétan ezt találtam ki. Nem tudtuk, hogy széljünk. Szóltam. Gyerekek, figyeljetek ide egy pillanatra. Szerintem nem jöhetünk ide többet, de tényleg ezért gyerekek, ezért be fog kattani. Be fog kattani. Hogy gyere, tegyük vissza. Tudom, hogy be fog. Szerintem be fog kattani. Jó, akkor tegyük. Várjál, ezt most már én mondom meg, hogy csináljuk, jó? Kezdett innen? Segítsek? Igen, például tudnám videózni?